Csak addig vagy gyermek, amíg valakinek azt mondhatod, édesanyám. Életedben sok rettenetes nap lesz, de a legrettentőbb az lesz, amikor elveszted édesanyádat. Mikor felnőtt leszel, sokat próbált erős férfi ezerszer imádkodsz majd az éghez, hogy csak egyszer, egyetlen egyszer hallhatnád újra a hangját. Láthatnád kitárt karját, és belevethetnéd magad zokogva, mint egy védtelen és kétségbe esett gyerek. A Memoir Blue egy interaktív vers egy szupersztár sportolóról és az anya és lánya közötti mindent átfogó szeretetről. 3D-s kézzel rajzolt hivatalosan kalandjáték, ám én mégsem nevezném a klasszikus értelemben vett számítógépes játéknak, inkább egy történet elmesélése, egy interaktív vers, amely bemutatja a klasszikus anya-lánya kapcsolatot. Az egész történet melankólikus hangulatot áraszt magából, amit a zenei aláfestés is megerősít. A képi világ a 3D és 2D váltakozásával választja szét az emlékeket a jelentől. Kifejezetten tetszett a megjelenítése, ha tehetném 10-ből 11-et adnék a játékra, mind képi, mind zenei eszközökkel támasztja alá mondani valóját, és anélkül is tökéletesen érted, hogy egy mondat elhangozna benne. A játék címe is erre utal. A Blue ebben a kontextusban angolul nem a kék színt jelöli, hanem egy hangulatot. Kicsit szomorkás, kicsit melankólikus. Úgy tudnám leírni, hogy esik az eső, és magadba fordulsz, bekuckózol, de mélyen legbelül ott a remény. A fény ott pislákol, bár még magad sem érzed igazán. Mélyedjünk el a történetben. A történet elején megismerjük az élsportoló bajnok úszónőt és a sikereit. Miután fáradtan hazaér és elalszik, kibontakozik előttünk a teljes történet. Mint egy álomban úszunk végig az életén, megismerjük a szülei válásának a történetét, ahogyan az édesanyja biztonságba menekíti a lányát. Először csak a közös kirándulások szép gyermeki emlékeit eleveníti fel, ahogy vonattal elutaznak, majd hajóra szállnak, és egy kis szigetre mennek. Az édesanyja ekkezben fedezi fel, hogy a lányát érdekli az úszás. Mint mindannyiunk életében, úgy ebben a játékban is szépen vezeti végig azokon az emlékeken a készítő a főhősünket, amikor az anyukánkat még tévedhetetlennek látjuk és tökéletesnek. A gyermeki világunkban anya sosem fáradt, mindig mosolyog, és mindig ott van velünk. A játék azonban egy-egy pillanatra felvillantja anya bánatát és nehézségeit, amiket egy felnőtt már megért és lát, de a gyermek még nem érzi. Ahogy haladunk előre az időben, egyre többször tűnik el a tökéletes anyakép. Ismerjük meg az elvárt egyedülálló anya nehézségeit, persze a dacos kisgyermek nem érti, hogy sok a túlóra plusz munka az ő érdeke is. Ő csak annyit érzékel, hogy egyedül van. Nincs vele az anyukája. Közben megérkeznek az első sikerek a sportban, az első érmek és az első nehézségek, ahogy a gyermek nő és éri el a kamaszkort egyre dacosabb, egyre többször vannak vitáig. Az anya sem mindig ér oda a lánya versenyeire, díjátadóira, hiszen kettejükért kell dolgoznia. Emiatt a kamaszlány egyre dühösebbé válik, melyikünk ne ismerné azt az érzést. Anya nézd, ügyes voltam! Anya nézd, nyertem! De anya nincs ott. Nem ér rá. Nem tudod megosztani vele a sikereidet. Ez a méreg csak gyűlik és gyűlik a fiatal lélekben, amíg robbanásponthoz ér, és egy hatalmas vitába torkollik. A lány kirepül a fészekből, kollégista lesz. Egy dolgot tart meg, a táskarádiót. Ez a rádió végigkíséri a történetet. Láthatjuk az elején a már felnőtt nő otthonában, és láthatjuk, amikor kislányként megkapta az anyukájától. Mindenkinek van egy ilyen tárgya, ami végigkíséri, és emlékként őriz. Ebben a játékban ez a táskarádió viszi ezt a szerepet. Az iskola, a folyamatos edzések olyan lelkiterhet rónak főhősünkre, hogy úgy érzi, belefullad, nem bírja a nyomást. Amikor már végképp minden összeomolni látszik, feltűnik a kedvenc motívumom a játékban, az anyahalacska. Ő egyfajta jelkép a történet folyamán a gyerekhalacskával. A szülői köteléket jelképezi. Mindig utat mutat, irányt, hogy merre tovább. Az anya és a gyermek közötti eltéphetetlen kötelék jelképei ők. Ha bármi kétség vagy nehézség felbukkan, ők is megjelennek, megmutatva a helyes ösvényt. A kis halacska mindig visszatalál a mamájához, ahogy a gyermek is az anyukájához. Hiszen történjék bármi, lehetsz jó vagy rossz, lehetsz börtöntöltelék vagy szorgos kisember, milliómos cégigazgató vagy hajléktalan. Lehetsz bárki és bármi. Egy dolog mindannyiunkban közös. Az édesanyánk mindig hazavár. Akkor is, ha már angyal lett ő. Mindig velünk van,
és bennünk él. Legyen bármilyen, odaadó vagy nem törődöm, kotnyeles vagy nagyhangú, szelíd vagy házsártos. Ő mindig ott van a háttérben. Az asztalánál mindig van egy tál étel a számunkra. És hozzon, bármit is az élet. Az ő karjaiban mindig megnyugvás lelünk, hozzá mindig hazatalálunk. Ő az, aki az életet adta nekünk, és vigyázott ránk. Köszöntsük fel hát őket! Boldog anyák napját!